Tradicionális japán napot tartottak a nyíregyházi Krúdy Gyula gimnáziumban. Az iskolában egésznapos programmal várták az érdeklődő diákokat, a 7 másik intézményből érkező tanulók pedig egy játékos vetélkedőn mérték össze tudásukat. Néhány diák tradicionális japán ruhába öltözött. Nem igazán ismertük eddig a kultúrát, de a Krúdyban ez a szép és jó, hogy minden évben van lehetőség egy ország kultúráját megismerni, úgyhogy az idén a japán napokat kaptuk, és nagyon örülünk neki, hogy megismerhettük jobban. Nagyon sok feladatunk volt, tehát festettünk, jelmezt terveztünk és vartunk, úgyhogy most már igazán közel áll hozzánk. Nem csak a kultúra, a sport is szerepet kapott az iskolában. A tornateremben harcművészeti bemutatót tartottak. Azt kell tudni a Kyokushin karatéra, hogy egy életforma, nem nevezném sportnak. Engem nagyon sok mindenre tanított az életben, főként arra, hogy hogyan gondolkodjak, hogy éljek tisztességesen, hogy oldjam meg az élet nehézségeit, stresszkezelésem kívül még mondjuk a magánéleti dolgaim is sokkal jobban működnek azáltal, hogy ezzel a figyelemmel használom a mindennapokban a történteket. Az aulában japán ételeket kóstolhattak az ínyencek, a vendégek a diákok által készített japán hangulatú festményeket is megtekinthették. Az iskola célja, hogy a tanulók a világ országainak valamennyi hagyományával találkozzanak. Úgy gondolom, nem az elsődleges csak, hogy jól tanuljanak és jól felkészüljenek a diákjaink a felvételre, hanem az is nagyon fontos, hogy közösségépítő feladatokban vegyenek részt, és megismerjék az Európán kívüli kultúrát is. Ehhez hasonló nemzetközi napot először tavaly szerveztek az iskolában, akkor az amerikai kultúrát ismerhették meg a diákok.